Nem lenne jobb bele a másik? Egy, tort. Még egyszer. Még nincs kész. Ujjad. Na, mi megénekeljük, hogy boldog születésnapot. Boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot, gyarma, boldog szülinapot. Betoltuk. Na, elfújtam. Ne vedd ki már, papának mutassuk már meg. Jaj, de szép tortád van. De ne nyújj már úgy hozzá. Leveszem. Ne vedd le, Mi? Ne. Hát ezt leveheti az oldaláról. Majd inkább én, jó? mert összenyomod. Ne. Anya, vedd le ezt. Azt akarom, de valahol össze van biztos ragasztva. Egy gyertya kisebb volt. Aha. Na, kiveheted már a gyertyát, babót? Hát jó lett volna, papa meglátja. Hagyjad már, hagyj lássa meg, papa. Ó, szép. Nem. Lejön a izé. Látod? Jaj, hát ez Lejön ilyen. a cukor is róla? Aha. Jaj, szétment. Nem baj. Felvágjuk. Ó, te aztán nem kíméled. Hát én nem. Jó a cukor. Dalmuska, nem mutatod meg papának a tortádat? De. Hát akkor ne szedd már szét még. Az már nem való rá, az már jövőre lesz rá, vagy az apáéra. Hát az apáira rózsaszínt nem teszünk. Mi? Mert neki kék jár, mert ő fiú. Jó. És vettél kéket? Nem, már neki meg nincs születésnapja. Jó. Leveszem a gyertyát. Nem veszem, mert papa meg akarja nézni. Hát ez az. Mindjárt anya felhívja. Jó? Ne simogass már, mert mind összeragacsolod. Kint van a kocsiban a telefon. Ki kell menni. Ez szép világ. Na nézd már oda apára. Mondjad, de szép torta, de szép virág. Már mondtam. Megint mondjad. Hogy De szép torta. hallja a videó mindenki. Majd Zoli, átküldi Zolinak apa. Jó? Jó. Mit nevetsz te? Fényképezést csinálsz? Laci. Hát Már, videózza, nem? már csináltam fényképet. Most nem, de mami. Világ. De szép. De szép torta, de szép világ. Már hív. Aha. Na, De szép Mindjárt. ajándék. Köszönöm, hát csak ide. Hello! boldog születésnapot! Minden jövök. Óvatosan, ez lefikázik, így, majd én. Papány. Megmutatom, Hát papa, most- nézd, milyen születésnapot van. Én nagyon sok boldog születésnapot kívánok, Normának. Köszönöm. Ez a torta. Jaj, de Hú, papai. de szép. Na, mit szólsz hozzá? Jaj. Nagyon szép. Csak ki. Borítjuk ki! Norma, Igen. hány gyertya van a tortádon? Boldog születésnapot először. Boldog Puszi. születésnapot. Most menj apához is, mert ezt tőle is kaptad. Ezt papának is meg kell köszönni, mert őtőle is kaptad. Köszönöm. Meg Zolitól is mindenkitől. De szép, köszönöm. Láttam a lábujjat. Jézus! Mindenki Aha. van. Jaj, de szép volt. Kiadtam már.
Ilyen, mutassad már papának is. Meg apának Meg is, apának vegye is, hogy fel. miket kaptál, nem Jó, mutassad. hát, hogy Szétől nem látja itt, te látja. Ja. nekem meg egy kicsit lejjebb. Mit mondod? Hát a kamerán egy kicsit lejjebb, hogy lássam. Köszönöm. Lejjebb. Jaj, de szép. Így jó? Jó, hajta jön. Szívesen. Köszönöm szívesen. Nézd már ide, milyen szoknyát meg pulóvert kaptál. Hogy tegyen már el először? Hagyjad. Ha, Danuska, hát nézed már meg ezeket a szép Mindjárt ruhákat. megnézi, de azzal csak kint lehet rajzolni, Azzal nem ide meg nem ideben. lehet, azt tudod? Anya. Már most vagy, Laci. Nem a két már. Kint lehet Két vele lát. rajzolni. Köszönöm. Hello, vagy Dalmáska. Igen? Mi volt az óvodába? Mi volt az Nem kezdtem óvodában? volna semmi. Mi volt? Szilinapi torta. Szülinapi torta, papa. Igen. Húha. Tehát te szerintem te sok óvodásban láttál nők. Mit énekeltek az óvodában a gyerekek? Mondjad papának. Nem a szílinapom. Mondjad, mit énekeltek a óvodában a gyerekek? Jaj, még van. Még ott van egy, nézd csak. És valamilyen ki lehet azt tenni. Petszabot is ról hozzá, igen. Jó. Happy birthday. Happy birthday-t énekelték? Igen. Én nem Azt énekeltem. teszed már le. Ó, Te mert miért nem tessék, itt van, énekelted? szedheted, itt van petszabot hozzá. Jaj, de szép, köszönöm. Így kell? Ó, nagy kell bele, nem kettő, 9-11. kicsi. Nem 10-11. Igen. Köszönöm. Dalmuskám, nézd már ide, babám. Ú, de szép. Nézd ide. Ó, de szép. Igaz-e? Meg ez is. Nézd ide. Jó. Nézd már meg, milyen virágos póló. Az is világos. Az is virágos. De hogy Bizony. kell visszatenni? Majd én mindjárt Hát óvatosan, visszateszem. mert összetörik. Én nem is tudom. Hát ez az. Jaj. Nézd meg, mennyi nadrág. Cica nadrág. Anya, tedd vissza. Jó, egy pillanat. Jaj, de nagy Ezt kint boldogságban tartjuk. van Istenem. De Köszönöm. milyen csinos volt a óvodában, Köszönöm máma, nézd meg, szívesen. papa. Átmúlt rajta? Ez az? Hát amit te vettél. Várjál. Igen. Várjál már, nem Na látod, ez pont jó. vissza. Nem? De igen. Nagyon megdicsérték óvodában, azt mondta. Igen? Jaj, nagyon melegem van. Nagyon. Nagyon valami van. Mit üt? Az A izgalomtól. izgalomtól, Nem igaz? tettél bele elem. Tettem bele eleme. Na, bent van az új rekami. Látom, aha. Na, Figyelj már, cipődet meg se néztette, hát kutya. nyilván de sem. Vagy mi? Hát Meg a úgy, hogy a ruhákat. dalma szekrényit ide kellett tenni az ajtó mögé. Felvágjuk a tortát. Nem, az Igen. drap, világos drap, csak rajta van egy zöld klín. Hát azt látom, hogy rajtam, én mint hogy egy ilyen kis rózsaszín, de jó van, hogy te drap, akkor... Nem, világos Kicsit drap. drap. És jó fények. Születésnapomnak kaptam. Azért tudta, hogy hamar mentünk érte, nagyon azt mondja, hogy most azért jöttetek olyan, Mutasd már még meg, mit kaptál. azért jöttetek olyan Minden. hamar, hogy Mit megünnepeljük otthon is a Aludál. szülinapomat. Aha. Az mi? Hogy ne tudtál ma? Hogy elmond. Na mi az? Késza. Kréta. Akkor... Te csörögsz, Naci? Biztos? Ruhájaidat is mutasd már meg. Jason.